Szépen becsomagolt dobozok tornyosulnak ennek a pécsi óvodának a bejáratánál. Nem véletlenül, hiszen a Magyar Vörös Kereszt Baranya megyei szervezete évek óta megrendezi a cipős doboz akciót a lakosság körében decemberben. A kisgyermeknevelő intézetekben pedig egy szemléletformáló program keretében találkozott a két kezdeményezés. Pécsen és Baranyában összesen 71 zöld óvoda van, ahol ilyen projektben vesznek részt. Múlt héten pénteken volt ugye a Ne Vásárolj Világnap, ehhez csatlakozva minden évben az óvodák összegyűjtik az óvodába járó családoktól azokat a cipős dobozokat, amiben azokat a tárgyakat, kis csokikat, ruhákat, kis játékokat teszik a családok, amit még mi tovább tudunk adni a rászoruló gyermekek, családok részére. Idén 15 éves a zöld óvoda program, most 15 intézmény csatlakozott a Vörös Kereszt cipős doboz akciójához. Ezeket a napokban begyűjtik megyeszerte, ami körülbelül 1000 csomagot jelent. Azt még meg kell jegyezni, hogy itt a köztársaság téri óviba ugye 87 darab cipős dobozt kaptunk, de kaptunk, itt volt még lepakolva a Harkányi óvodának is az adománya. Úgyhogy köszönjük szépen minden szülőnek, aki hozzájárult, hogy majd mi ezt tovább tudjuk adni. Az adományosztás karácsony előtt a december 13-ai és 20-ai héten zajlik majd. Ebben az időszakban juttatják ki a rászorulók részére az ajándékokat Baranya különböző településein.